Sziasztok, szevasztok, szép jó napot mindenkinek újra itt, jó sok, több mint egy fél év kiadás után. Ugye az év elején volt egy videó, amiben kitértem arra, hogy 2 nagyobb probléma is érkezettek is életembe, amik hát így igencsak erősen befolyásolhatják az idei évre tervezett dolgaimat. Aztán, mint kiderült, úgy tűnik, hogy az életem hátralévő részét is. Ugye 2 probléma volt, az egyik egzisztenciális, ami azt jelenti, hogy hát így 10 év munkaviszony után kitettek a munkahelyemről. Ez még 2024. decemberében történt, karácsony előtt 2 héttel. Van ilyen, előfordul az ember életébe. Szerencsére azóta sikerült egy igen ígéretes munkahelyet találnom, igaz, még csak a próbaidőmet töltöm, de bizakodó vagyok. Úgyhogy erről ennyit, és most mindjárt át is térnék a komolyabb problémára, ami az egészségi állapotomat illeti. Dióhéjban infarktusom volt. Éreztem egyébként már tavaly év elején, hogy valami nem oké, de én nem foglalkoztam vele egészen addig, míg tavaly szeptemberben Pécset egy iszonyatos mellkasi fájdalom, állkapott zsibbadás, majd jobbkar zsibbadás tört rám, és egyszerűen nem tudtam egy lépésre tenni, megálltam a Király utca közepén. Na, ezután mindjárt elmentem orvoshoz, EKG vizsgálatok, szív-ultrahang, aztán terhelés vizsgálat, de igazából nagy eltérés, hogy ilyen különösebb problémát nem találtunk. Pontos képet 2025, ekkor már kértem időpontot szívkatéterezésre. Itt derült ki, hogy korábban infarktusom volt. Egy koszorúér teljesen el van zárodva, egy még működik, egy pedig épp elzárodni készül, azaz újabb infarktus előtt vagyok. Szerencsére, mivel bementem erre a vizsgálatra, ez ott mindjárt ki is derült, és ezt mindjárt meg is szerelték. Kaptam az elzárodni készülő érbe egy ilyen hálót, betettek, ilyen stenket, vagy minek hívják. Hát olyan volt, mint hogyha egy sziklát vettek le volna a mellkasomról. Mindjárt azonnal minden tünetem megszűnt, mindent is tudok most csinálni, faszán érzem magam, tudom magam terhelni, mondjuk a futást még nem próbáltam, de most kettlebellezek, most már lassan március eleje óta sikerült 70 kilóról néhány kiló izmot felszedjek, nem sokat, de azért egy kicsit erősödtem. Most jó vagyok a bőrömben, jelenleg egy MR vizsgálatra várok, majd megnézik, hogy érdemes-e foglalkozni avval a jelenleg is elzáródott koszorú érrel, mert igazából így most működök. Na de ennyit a problémákról, ugyanis van még egy bejelenteni valóm, ami ugyancsak erősen befolyásolja a csatorna sorsát. Eladtam a VFR-t, eladtam és vettem egy 450 köbcent, és mutatom. Szóval, hölgyek, urak, Royal Enfield Himalayan, vagy nem is tudom, hogy ejtik pontosan, 450 köbcenti, 40 ló, 40 Nm, 21 szoros kerék elől, 17 szoros kerék hátul, tömlő nélküli felnékkel kértem. Valami indiai gumi van rajta, hát ami 80 közút, 20 terep, így körülbelül. Hát sok mindenre nem, majd terepezés tekintetében. Urvás, földes, száraz utakra oké, de már sáros vagy kapaszkodósabb terepre már gumit kell cserélni, hát majd nézek rá valamit, mert szeretnék majd terepezni, de most egyelőre beindítjuk, aztán hagyj menjen egy kicsit. Az 500 km-es szervizág volt, ami gyakorlatilag egy alapcserébe állt. Kijelzőt imádom, 1025 km-nél járunk, 200 millis rugóút elő, 200 millis rugóút hátul, hasmagasság 230 milli. Nem egy, hogy is mondjam, hirtelen légből kapott gondolatból adódóan került eladásra VFR, és lett ez helyette, hanem ez már hosszú ideje érlelődő dolog. A VFR nekem, na mindegy, erről most nem akarok beszélni, külön videót szeretnék erre, hogy miért adtam el a VFR-t, és miért vettem egy ilyen motort helyette. De most halljuk egy kicsit a hangját, ha már egyébként be voltam tolva tőle, hogy a 450 köbcenti meg a 40 ló kevés lesz, de meglepően agilis a paripa, nagyon kis pörgős, igazi fan motor. Ezzel lehet őrültködni. Gyorsan menni nem, de őrültködni igen.
Nem is olyan vészes. Kicsit összeganéztük. Tehát ez ilyen szakma. Na hát, uraim, Royal Enfield Himalayan. Ezzel folytatjuk tovább a Move and Aspect csatornát. A következő videóban motorozunk nyilván, meg többet elmondom, hogy mégis mi járt a fejemben, mikor ilyen motorkerékpárt vásároltam magamnak, és miért adtam el a VFR-t, meg ilyenek. Változni fog a csatorna, és egyébként egy picit designban is, meg tartalomban is bekerülnek ezek a vadregényes, offroados elemek, és most már, na jó van, ennyi. Ja, ezzel megyünk tovább, azt meglátjuk, hogy mit hoz a jövő. Szavaztok!